Srácok, én Attila vagyok, és itt lennénk vízhalszínűvétel második részével. Kicsit farmoltam, megvettem a kék táskát, csinálom Broken Drive-ot, szereztem egy Super Smoothie-t, és most per pillanat mindjárt megvan a víz USB, és lett egy Mythic Bean, taps, és 2 sprinklerem van, és az lett újra a 100 millió. Hogy lássátok, farmoltam rendesen Mooncharmot is, minden, Softwax, Hardwaxet, Paste is rendesen. Várjál, nem jó karikáztam be. Itt van. Nagyon sok pénzt csináltam. Stringer 238, 2 Eventby, és pár gifted. 3 giftedet szereztem. Tudom, régen volt, de ja, hát nem volt rá időm. Most nem is az, hogy nem volt rá időm, nem volt kedvem. Rájöttem, ha van egy Gummy, csinálom közben a gifted buckóbinek küldetését, és be tudok végre oda menni. Végre be tudok oda jönni. Menni. Sokat gambligáltam. Bent is nem. Nem. Ja, és igen. Megvettem. Igen, itt van. Jaj. Már ne. Super Smoothie, igen. Hogy akkor... Nem tudom, hogy ezt nehéz lesz megszerezni. Ezt meg tudnám venni, csak... Ezt is le tudnám craftolni, csak nincsen kedvem. Meg nagyon drága. Magic Bean-emből 0 van, úgy szóval nem. Na meg hát a Tabi Bee-re gyűjtök. Meg a Gifted, meg a vízjút Bee-re. Ja, és hogyha kérdeznétek, honnan van a Mythic Bean? Mondó Chicken. Most is öltem egyet, de nem kaptam semmit. És gyerekek, elértük a 33 éhecskét. Majd csináltam egy kis meteor sávert valakivel. Ja. A Honeycomb Beltet meg tudnám venni, hogyha mézem van. A Gold Egg az drága nagyon, mert 100 ticket. 3 és 3, tehát ez drága nagyon. Nem fogom ezt megvenni, ezek közül egyiket sem. Vagy inkább gondolom a Honeycomb Beltet. De egyelőre nem, mert nagyon drága. A Honeycomb Beltnek már jó izé van. És egyelőre azon vagyok, hogy a pirosból megszerezem az egyik izét. Nem tudom mi. Ezt megszerezzem, de elsőre ezt kell hozzá, meg a víz USB-t elsőnek utána. És nagyon sok idő, amire este lesz. Kb. Én nem tudom mennyi idő. Jó, particle!
Szerencsé, hogy volt jó reakció. Szerencsé, hogy gyorsultam. Ja, meg annyit mondok a White Drive-nak, már csak ennyi kell. 4 mikrokonvétör, 12 Softwax, meg a White Polar, amit tudjátok, ilyen szokásos, mert White Drive. Ladybug. Felszedem, mert bármikor jó, dobhat. Most is dob egy Gumdropot. Meg hát a Gummy Bear-re gyűjtök természetesen, mint mindenki. Meg hát tudtam, hogyan kell bejutni a Gummy Bear-hez, hát az nagyon jó volt. Megöl a semmiért. Szóval ennyit csináltam. Ide még mindig nem tudom, hogyan lehet bejutni. Várjál, mit is akartam? Elfelejtettem. Ja, meg a White Drive-ot megcsinálom, utána meg megyek Robopert. Roboberezni. Szerver, vagyis nem. Várakozok. Windy Bee-re. Vagy nem kell. Vagy de most töltik meg. Várjál, Windy Bee. Nem érte, jó van, akkor szar volt. Na majd szólok, hogy találtam Vicious Beat vagy Windy Beat. Na sziasztok! Megszenvedtem. De megvan a Vicious Beat. Szóval 3, 2, 1. Ott van. Vicious Beat. Azt nézem, hogy el lehet gamblingelni. Nem lehet. Na. Azt nézem, mennyi egy új slot. Na mindegy. Gyerekek, ennyi volt ez a mai videó. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Következő rész 5 like-nál lesz. Szóval, ha tetszik, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel, nem kötelező. Hogyha nem tetszik, akkor dislike. Ezt meg gyorsan beadom. Szóval, én Attila voltam. Sziasztok!